kívánok mindenkinek! Elsősorban mindenkinek köszönöm megtisztelőt a jelenlétével, eljött én már lassan 10. alkalommal megrendezett nótástünkre. Hát mindenképp örömmel tölti el az embernek a szívét, hogy 10 év alatt annyira ezt tudtuk kovácsolni, ezt tudtuk rakosgatni, építeni, amit ugye közös erővel tudtunk megcsinálni, tehát vannak támogatóink, vannak jó baráti segítségeink, és itt van az eredménye, amit ugyanúgy, aki eljön, mindenki támogassa ezt a rendezvényt, ezt az összetartozást valamilyen szinten. Ez a nótásnak a jellege inkább azt mondhatnunk, vagy a célja, hogy az embereket közelebb hozza egymáshoz. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, és a fiam készít egy verset, megkérem, hallgassák meg tisztelettel. Szendrei Júlia, magyar gyermek éneke. Gyermek vagyok bár, mégis jól tudom, mi a legszentebb a föld kerekén, s hogy a szentségen aként függeni kell, miként a gyermek anyja kebelén. Így csüggök rajtad, így szeretlek én, magyar hazám, kedves magyar hazám. Büszkén vallom be, hogy fiad vagyok, és áldom a sorsot, hogy te vagy az anyám. S ha egykor majd kinőttek szárnyaim, s ésszel, erővel munkálni tudok, minden tettem egy áldozat legyen oltárodon, mit javadért hozok. Míg csak az észnek egy szikrája ég fejemben, mint az éji fénybogár, hazámnak égjen, oltár zsámoljon, híven virasztó, szerény mécsugár. És míg erővel győzi két karom, mint szegény hangya morzsalékait, kőt kőre hordok, és így emelem szent egyházadnak ékes falait. És te élni fogsz, hazám, így élni fogsz, hű gyermekid ápolnak tégedet, kik, mint apáik, kétszer javadért örömmel adni vért és életet. Szeretném még bemutatni Kincses Salmán tiszteletes atyánkot. Tehát kétszer már lóháton megkerülte Nagy Magyarország határát, ősi határát. És most készül aztán a harmadik alkalommal. Hallgassák meg tisztelettel! Azért, mert ő többet tud mondani a nótástról, valójában, mivel a nótástet Székely-Szent Erzsébetről hoztuk a palántot, a hajtást, az újítást, akárhogy nevezzük. Tehát ő ott volt a bölcsőinél, akár István bácsi primásunk édesapjával együtt és István bácsékkal együtt. És most már István bácsinak is megadott a tisztelet, hogy a környékünkön 8 helyen tartnak, zenélnek, muzsikálnak nótástet. Na, hallgassák tisztelettel! Kitartó. Tehát nem elég az, hogy egyszer hív, kétszer hív, háromszor hív, és mindig jöttem volna, de pontosan úgy jöttek össze a dolgok, hogy nem voltam itthon. 10. évforduló, ez méltó arra, hogy bár vannak olyan helyzetek, ami miatt most esetleg nem jöttem volna, de azt mondtam, hogy nincs az a sorompó, amit most föl ne emelnénk, és el ne jöjjek, hogy hadd lám Zetelakán, hogy mulatnak, hogy énekelnek a férfiak. Amikor annak idején Szent-Erzsébeten az első szürke bál vagy nótaestre sor került, ugye primásnak az édesapja volt az egyik kezdeményezője, az abból a régi szokásból fakadt, hogy az öregek elmesélték a régi dicső korokat, amikor a férfiak összeültek a kocsmában, és 3 napig énekeltek. Gondoljanak bele. Olyan jóra való asszonyok voltak mellettük, hogy vitték az ebédet a kocsmába. Hát ezt nem mertük megreszkírozni, de azt mondtuk, hogy ezért egy éjszakát be lehet vállalni. És való igaz, ugye, hogy itt nagyon szépen kitűnik Zetelakán, és örvendek, hogy itt vannak, mert tényleg öröm hallgatni ezt a gyönyörű férfi hanggal teljes éneklést, hogy ez nem csak arról szól, hogy összeülünk, hogy egyet szórakozzunk, jól érezzük magunkat, mert ez túlmutat önmagán. Ennek értékteremtő és értékmegőrző jellege van. És én azért örvendek nagyon, hogy ennyi fiatal legény vagy fiatal ember van itt, mert nem öncélú a történet. Hogyha csak öregek, megszürkült hajúak lennének itt, akkor
ez arra volna jó, hogy jól érezzék magukat. De mivel itt vannak a fiatalok is, ennek van egy jövőbe mutató célzata. Én lovas útjaim során ugye Pele említette, hogy elég sokat gyakran ülök lóra és indulok el hosszú utakra. Egyszer második világháborús emlékútra mentünk az Árpád vonal, Kárpátok gerincére, és Máramaros alatt Aknasuhatagra érkeztünk. Nem tudom, hallottak-e róla? Élt meg Aknasuhatag, vagy Sugatagnak mondják ma, szebb időket, mint amiben ma él, és találkoztunk ott magyar emberekkel. 28 idős férfi ember, nagyon összetartóak, és mindent megtesznek, majdnem mindent megtesznek, hogy a magyar értékeket őrizzék. Egy sajátos magyar múzeumot is fenntartanak, egy estét velük töltöttem. De olyan szomorú volt a szívem az elváláskor, mikor rá kellett döbbenni, hogy sajnos már csak konzerv magyarok. Ezt tudjuk, mit jelent. Konzervnek van egy szavatossági ideje, ami lejár. Ez a szavatosság addig tart, amíg ők élnek. A 28 idős, jószívű magyar emberből egyetlen egy nem volt, aki a saját unokájával már magyarul tudott volna beszélni. Ezért nagyon fontos, és ezért hangsúlyoztam ki, hogy jó, hogy itt vannak a fiatalok. Mert az idősektől megtanulnak olyan énekeket, nótákat, amelyeket majd ők tudnak tovább vinni és tovább örökíteni. Helyettünk senki nem fogja a magyar népdalokat megtanulni. Sem a románok, sem a szlovákok, de nem is az ő dolguk. Ez a mi dolgunk. És ezért fontos, hogy legyenek ilyen alkalmak, amikor összegyűlnek, és tényleg az, ami Isten tudja, hogy milyen régiségbe gyökerezik, ezt ma élővé lehet tenni. Említette Pele, hogy igen, kétszer megtörtént már a nagy igazság egészségére. Van egy olyan népdal, ami úgy szól, hogy Kossuth lova nem érdemli az abot. Kétszer kerülte meg Magyarországot. Ha harmadszor is megkerülte volna, Magyarország ilyen bajban nem volna. Úgyhogy adja magát, hogy most húsvétkor Mohács 500. évfordulója alkalmából Mohácson lóra ülünk, kompra tesszük a lovainkat, lemegyünk Nándorfehérvárra, ezt ma Belgrádnak hívják, és akkor onnan indulunk Horvátország irányába, hogy ezt a 4700 kilométeres utat lovaink hátán tegyük meg. Ez nagyon fontos, 500. éve. Ez azt jelenti, hogy 500 éven keresztül ez a nemzet nagyon sokat kibír. Ennyi szenvedés alatt nemzetek tűntek el a történelem süllyesztőiben és a térképről. Mi itt vagyunk és énekelünk. És ezért kell nekünk úgy tekinteni erre az 500. évfordulóra, hogy meg vagyok győződve, hogy valami lejárt. Egy szenvedés történetnek a végén vagyunk, nem véletlenül húsvétkor indulunk. Egyet kérek mindenkitől. Húsvéttól, amikor elindulunk, Mohács, reméljük, ha Jóisten megsegít, augusztus 29-e, az a Mohácsi csata napja. Arra vissza tudunk érkezni Belgrádba. Ez gyakorlatilag jó 4, majdnem 5 hónap. Egyet tegyenek meg. Nagyon fontos az éneklés, nagyon fontos a mindennapi munka, amit el kell végezni a betevő falatért meg a jövendőért. De déli 12-kor, ugye a déli harangszó, az a Nándorfehérvári diadalra emlékeztet bennünket, amit Hunyadi János vívott meg. Onnan indulunk gyakorlatilag. Minden nap van egy ilyen énekes sláger, hogy adj egy percet az életedből. Déli harangszókor jó katolikus és jó keresztény szokás szerint, én lövétén nőttem fel katolikusok között, és mindig úgy tiszteltem a lövétei embereket, hogy akármit végzett, megszólalt a déli harangszó, megállt egy perc. Egy percre álljanak meg, és egy rövid imádságot ezért a hazáért, ezért a nemzetért mondjanak el. És ha lesz 100 000 ember, lesz 1 millió ember, aki egyszerre tud imádkozni, csodák fognak történni. Isten éltesse, tartsanak ki, és éljék meg azt, ami érték, és lesz jövendő el hazánk. Köszönöm szépen! Tehát Kincses Kálmán munkásságát értékelve vagy látó, tehát ezt nem lehet értékben kifejezni, de van egy közös ismerősünk Kincses Kálmánnal,
Tehát Csomortán Gál Lászlónak hívják, egy nagyon nagy művész Erdélynek. Na. És felkértem a barátomhoz, hogy Kálmán tiszteletesünknek csináljon egy külön képet az ő részére. Készen lettek el. Meg se kell néznem, mert tudom, hogy érti. Hova? Tényleg? Na ez megkapó. Köszönöm. Örömmel beszélnék még, de nem azért jöttek, hogy hallgassanak, hanem hogy énekeljenek. Na most viszont köszönjük a Isten tartson. Vannak fiatal tehetségeink, akik kértek tőlünk, hogy lehetőséget, hogy a nótástön szeretnének felénekelni, szeretnének 2-3 gyönyörű dal, először alkalomhoz illő dalra készültek, szeretnék eljátszani. Nagyon szépen kell megkérjük tényleg a színpad. És állott a szó, édes hazám, itt van a bölcső, sikringaton, az én édesanyám. És ha egyszer síromon nő a vadvirág, én fentről is, a mennyből is, hallom majd szavát. Együtt dobban a szív, s benne dobban a szó, magyarnak lenni igenis jó. Az egekig ér már a nyíló virág, karjába zárja a magyar hazát. Hazám föl, mint szívünk fölé, Kárpátok vonnak népünk köré. Hazámban mindig otthon vagyok, hiszem, hogy én is jó magyar vagyok. Mint síkból támadt ősi erő, olyan vagy hazám. Messze sodort, bolyongó kő, tengerszort viharát. Nagy hegyeknek köléből nyílik a vadvirág. Én lentről is, a mennyből is, hallom majd szavát.
itten, jó lesz magyarnak lenni. Kell lenni a mennyben, valahol egy helynek, hol a fájó szíved gyógyításra lenne. Szívét nemzetemnek elküldeném oda, Uram, kegyelmeddel térjen onnan vissza. Szóljon ez a dal, szétszórt gyöngyszemekhez, kősziklára takar, tépett levelekhez. Szóljon ez a dal, kétlő búza szemhez, tőkén maradt tárva, húszszörlő szemekhez. Nemzetemnek szívét ők vigyék el oda, akik összetörték, azok hozzák vissza. Nincs az a tűzkerék, ami eltapossa, amikor egy nemzet a szívét kéri vissza. Szóljon ez a dal, szétszórt gyöngyszemekhez, kősziklára takar, tépett levelekhez. Szóljon ez a dal, kétlő búza szemhez, tőkén maradt tárva, húszszörlő szemekhez. Gondolom, hogy látva a fiatalokat, tehát lássuk mindannyian, hogy vannak értékeink, még van mire vigyázni, még van mit továbbadni. Tehát gondolom, hogy elég világos üzenet ez a nótást, hogy alkalom arra, hogy a haragosok ki tudjanak békülni, tudjanak beszélgetni, mert véletlenül egymás mellé kerülnek egy társaságba. Tehát ugye régi mondás szerint, hogy kinek a földje egymás mellett, ne üljön egymás mellé, ugye azt mondtuk. Na, hogy ne verekedés ne legyen belőle. Sajnos lássátok, hogy az is kimarad. Már nem műveljük a földjeinket, minden elmarad. Tehát addig vigyázzunk az értékeinkre, amíg van, amire vigyáznunk. És megkérlek szépen mindenkit, de most már lassan a himnusz következik, hogy álljunk fel, és egy perces néma csenddel emlékezzünk azokra az emberekre, akik máma nem lehetnek velünk. Akik itt voltak, részesei voltak a nótásnak, a szeretteink, barátaink, jó ismerőseink.